János nyalkószár. Nyalkahuszár onnan olyvágtatva, sor tettészert, vezeték lovadra. Engem úgyse, gyönyörű egy állat, adok érte, jó forintot 100. Azt ne tőlem kardomtól kérte, markolatig vérbegázolt érte. Tegye vissza kérem foglalóját, hadnagy uram, nem eladó jószág. Ejnye fiú, de te annyi, mint a, nem teszem én erszényemet vissza. Kétszer annyit mondok, s ahogy idlik, lefizetem utolsó forintig. Hadnagy uram, megköltem szépen. Egy szó, mint 100. Nem eladó nékem. Hogy nem volna mentőrgös huszálja? Ráadásul még 100 megjárja? Mit ogadás? Helye volna pénznek, föl is félne. Így szegény legénynek. Ha nem egy új tisztnek lova nincsen, jó pajtásom, neki szánta minden. Előadta Kovács Orsolya, 9 éves, Sherwood Park, Kanada.